Nemzeti szakemberi oldalról közelítettük meg magát a témát, pontosan amiatt, hogy nem elméleti síkon, mert ugye tudjuk, hogy milyen problémák vannak, illetve milyen ugye kérdések merülnek fel. Ezeket közbe fogom mondani esetjogként, egész nyugodtan, viszont ugye az lenne a kérés, mivel kredites az előadás, hogy a végén, ugye, vagy szünetben akár nagyon szívesen segítek a kérdésekre ugye megadni a választ, mert tudom, hogy lesz, tehát nyilvánvalóan ez a témához kapcsolódóan ugye nagyon sok a számviteli és egyéb kérdés, ugyanis ha végig gondoljuk, ugye a pénztár kezeléssel kapcsolatos ugye jogszabályaink, ezek konkrétan ugye a számviteli törvényben vannak benne, ugye az első nagy rész, ugye 5 óráig a számviteli rész lesz, viszont utána el fogom mondani az adójogi részét, mert ugye ez egy két külön dolog, viszont számviteli kreditet akkor kapnak, hogyha ugye a számviteli rész a fő hangsúlyos, ettől függetlenül fogunk beszélni az adózási részéről. Úgy épül föl maga az előadás, hogy ugye számviteli törvény előírásain belül, ami mindenképpen ugye bemutatásra kell, hogy kerüljön, az ugye a pénzforgalomnak, ez ugye készpénz és bankszámla. Itt már rögtön megemlítem, hogy ugye a számviteli törvény ezeket ismeri, ettől függetlenül ugye a gyakorlatban tudjuk, hogy nem ez a két fajta van, tehát ugye a gyakorlati életben mindenféle közvetítőket, tehát PayPal, Western Union, mindenféle ugye egyéb közvetítőt is ismerünk, és ezeket is ugyanúgy könyvelnünk kell. Amit tudnunk kell róla előjáróban, az az, én ezekre fogok koncentrálni, de ezeket azért hozzámondom, hogy azért tudjuk számvitelileg, hogy mi a fogalma, illetőleg mi történik velük. Aztán ugye, ami az egyik kulcskérdése az egész pénzkezelésünknek, az ugye a személyi és tárgyi feltételek, illetőleg a felelősségi szabályok. Na ezek azok a szabályok, amik közvetetten kiolvashatók a számviteli törvényben, viszont elég sok problémát jelentenek a cégeknél. Itt rögtön mondok egy példát, egy személyes KFT. Ugye? Tehát náluk ez egy nagyon nagy probléma, mert a számviteli törvény az egy ilyen általános ugye, meghatározást ad ezekre, de vannak más speciális ugye, cégformáink, amik ugye nyilván 2000. évi a törvény, akkor még így nem igazán volt elterjedt, de most már az. Tehát ugye nincs összeigazítva a két ugye, törvény. Aztán ugye az egyik sarkalatos pont szokott lenni, ugye, hogyha készpénzben megkapunk ugye, pénzt, akkor az a bankszámlán tartott ugye, pénzeszközök közötti forgalom, hogyan működik, hogy tudjuk átrakni, milyen bizonylatokra van szükség. Itt azokról is fogok beszélni kiegészítésképpen, ugye ami az egyik kedvenc témánk most, ez ugye a kezelőszemélyzet nélküli automatákból, amikor kiveszik a pénzt, vagy például ugye italautomatából, vagy ugye bármilyen ilyen jellegűben, ezt tudjuk, hogy a gyakorlatban ugye nem igazán exaktak a szabályai, de valamit ki kellett rá találnunk megoldásképpen, hogy valahogy ezt tudjuk kezelni. Ugye ezt tudjuk, hogy ezeket szigorítják most, tehát ugye ezek bejelentéskötelesek lettek, pontosan emiatt már rájöttek, hogy ott is készpénzforgalom van, csak nem banknak hívják, és nem pénztárnak, tehát ezek ilyen szemszögből jöttek elő. Aztán ugye készpénzállományt érintő pénzmozgásokról is fogunk beszélni, jogcímek, eljárási rendek. Itt nagyon sokszor hallom a gyakorlatban, hogy mindenkinek az a meggyőződése erről, hogy konkrétan ezeknél az eseteknél csak akkor tudok például ugye mozgatni pénzt, ha van bevételi és kiadási pénztár viszonylatom. Ez így nem igaz. Tehát ez nem egy kötelező elem, majd el is fogom mondani ott, hogy miért nem. Tehát a törvényben ez nem kötelező elem, elmondom, hogy hogyan lehet másképpen, tehát más megoldással is. Aztán napi készpénzzáró állomány ugye maximális mértéke. Ugye ezt régen, majd el is fogom mondani, mikor, milyen ugye időszakban, mert még az elévülésben benne van, csak hogy jól érezzük magunkat, ugye ezt figyelni kellett. Mert ugye büntettek érte. Most már ugye ennek a törvénynek, hála jó égnek ugye azokat a részeit kivették, ettől függetlenül ugye a maximális mértékről azért rendelkezni kell, hogy ugye mennyi lehet a pénztárba. Én azért szeretem ezt, hogy rendelkezni kell, és ezt mondják, mert igazából nem sok mozgásterünk van, mert hogy előírnak nekünk egy rakás szabályt, és az alapján rájövünk, hogy elvileg a számviteli törvény szerint döntési helyzetben vagyunk, a gyakorlat meg azt mutatja, hogy nem vagyunk. Tehát ugye muszáj vagyunk ugye egy olyan összeget kitalálni, ami még ugye elfogadható a törvények szerint. Elvileg ugye bármilyen összeget ki tudnánk találni ide, ugye a számviteli törvény szerint lehetőség van rá, a gyakorlatban meg mégse lesz, mert majd más jogszabály ezt nem fogja engedni. Aztán ellenőrzés gyakorisága módja.
Ez most különösen jelentős, hogy a éves zárásnál vagyunk, például 2014-nél. Ugye a számviteli törvény szerint ugye a készpénz készletünkkel ugye rendelkezni kell, tehát ugye azt fizikailag fellelhetőnek kell lenni. Én nagyon szeretem az éves zárási időszakot, mert ugye ilyenkor derülnek ki azok a dolgok, hogy amit megkaptunk pénztár ugye jelentést, például ugye a házi pénztárról havonta, ugye ezt már lehet Excelben is vezetni, tehát nem kötelező ugye valamilyen egyéb módon vagy programmal. Ugye évvégén ki szokott derülni, amikor mondom, hogy jó, akkor nézzük meg, hogy egyébként ténylegesen mennyi van, ugye akár kék doboznak, vagy bárminek is hívhatom, és akkor kiderül, hogy hoppá, ez nem is egészen így van. Tehát ugye itt ez fizikai fellelést jelent, tehát fizikai ellenőrzés, itt az ellenőrzés módjáról is fogok beszélni, nem adó ellenőrzés, hanem a számviteli belső, ugye szabályok szerinti ellenőrzés az, ami fontos ebben a tekintetben. Aztán a következő téma, ami szintén azért egy lényeges téma, illetőleg ami szabályozásra is kell, hogy kerüljön, ezt látom a legtöbbször, hogy ezek sajnos a számviteli szabályzatokból abszolút kimaradnak, ez ugye a pénzszállítás feltételei. Ugyanis az ügyvezető felelős ugye a cégnek a készpénz ugye állományát például megóvni, tehát hogyha ugye nem megfelelően ugye viszi A pontból B pontba, mondjuk a bankba például, akkor azért bizony egy vezető felelősségre von. Bármilyen ugye módon. Azért tudjuk jól, hogy készpénz esetén, illetőleg például egy házi pénztár esetén nagyon sokszor lehet tapasztalni, hogy ugye a pénzszállítás az, én azt szoktam mondani, hogy egy táska formátumban, de a jobbik verzió az, amikor az ügyvezető zsebében szállítja. Nekem az a kedvencem, tehát megóvja, ugye? Tehát teljesen óvja a dolgot. Fogok mondom erre nagyon jó példákat hozni, ahol ebből milyen problémák voltak. Ugye egyrésztről ugye számviteli oldalról, például igazságügyi dolgokat is el fogok mondani hozzá, ami kimondottan számviteli. Ugye nagyon szeretjük a két, én ehhez csak két szót szoktam mindig mondani, az egyik a számviteli rend, a másik a bizonylati fegyelem. Ennek a megsértése az elég hamar ugye bele lehet csúszni, hogyha esetleg a pénzt mondjuk a zsebünkben ugye őrizzük, tehát abból elég gyors ugye pénzszállítás feltételei nem teljesítése miatt hátrányos helyzetbe kerülhetünk. Aztán vannak ugye a pénzkezeléssel kapcsolatos bizonylataink, ugye ezeknek a rendjéről, hogy hogyan működik, tehát milyen ugye eljárási szabályokat kell a számvitel szerint betartani. Aztán ugye nyilvántartási szabály, na ez az, ami a másik gyenge pontunk, tehát ugye ma Magyarországon a pénzforgalommal kapcsolatos nyilvántartás, az kiterjed, szoktam mondani, a bankszámlákra, és ott vége. Tehát ugye így a bankszámlákat nyilvántartjuk, ettől függetlenül ugye nagyon sok mást viszont nem. Mondok erre egy élő példát egyébként, a friss adóellenőrzési példa. A könyvelő kollega bevitte ugye az összes számlát, úgy gondolta az adó ellenőrzésre, áfára, amikor is szólt neki az ellenőr, hogy ez így nem lesz jó. Ekkor kiderült, ez abszolút számviteli oldal egyébként, az egésznek a megközelítése az ellenőr részéről is, amikor is kiderült, hogy még van 3 számla tömb pluszba. Ugye ők látják a rendszerbe, hiszen ugye akitől vásárolták a számlatömböt, ő leadja ezt adatként. Ezek a számlák, mondanom se kell, hogy készpénzfizetési számlák voltak. Tehát mind, és elég nagy összegeket takartak, mint utóbb kiderült, amikor is ugye azt látta a kollega, hogy ezt a számlatömböket, hát ugye elkérte ezek után, hogy ugyan mi történt ezzel, mert hogy ő úgy gondolta, hogy mindenre felkészült. Majd elkérte ezeket a tömböket, és a tömbök tele voltak írva. 3 tömb konkrétan tele volt írva, ugye egész szép összegekkel. Akkor jött a következő kérdés, pontosan a pénzkezeléssel kapcsolatban, nagyon ügyesen, kollega mondta, hogy a pénzkezelési szabályzat szerint, ugye ő ezt most így nem érti, nem csak amiatt nem, de emiatt főként nem. És mondtam neki, hogy jó, akkor nézzünk bankszámlát. Bankszámlán nem volt. Tehát semmilyen összeg ezzel kapcsolatban, már pedig ha én kiállítok vevői számlákat, és senki nem fizet, az azért elég feltűnő. Tehát ugye azért az úgy elég furcsa, és akkor derült ki, amit már az elején is mondtam, hogy nálunk készpénz van meg ugye bankszámla, nem, van ugye közvetítő PayPal számla, ami rajta lógtak ezek az összegek. És ugye nem kapott róla kimutatást, úgyhogy mondtam neki, hogy így ezek a jogszabályok így sorba.
ugye az összes kiesett. Ugye ilyen esetben egyébként 8 nap, azaz 8 van arra, hogy az ember ezt rendbe rakja. Nyilván ezeknél a mennyiségeknél viszont ezt nem lehet kivitelezni, tehát azt ott ugye egész egyszerűen ugye nem lehetett mondani, nem se kell, hogy ugye a pénzkezelési szabályzatnak az elkészítés, ugye a kezdő cég esetén 90 nap, de erről fogok részletesen beszélni. Ugye ettől függetlenül a 90 napon felül, ha változás következik be, az is 90 nap, ugye, amíg átvezetjük a változásokat. Na, mondanom csak kell, hogy ilyen vállalkozásoknál ugye pénzkezelési szabályzatnak például az elkészítésének a kikényszerítése, mert ugye ezt tudjuk tenni. Én szoktam mondani, hogy csak bírság fenyegetése mellett van rá módunk, mert másképp ez nem fog működni, már pedig azért van ilyen eset, amikor ez nagyon-nagyon lényeges lehet. Jó, ennél egyébként, ennél az esetnél még az volt az érdekes dolog, hogy ugye a pénze, ugye, mert kérdezte az ellenőr, hogy ugye kifelelős ugye magáért, a pénzkezelésnek ezen részéért, mondanom se kell, ügyfél lenyilatkozza, hogy a könyvelő. Ugye? Tehát szépen lenyilatkozta ezt a dolgot, mire mondta neki az ellenőr is nagyon jól egyébként, hogy a könyvelő nem lehet felelős érte, ugye, mert nem ül ott a cégnél, tehát külsős könyvelő, kizárt dolog. Úgyhogy nem ő lett ugye így a hibás. Ha ő bent ült volna ugye a székhelyen, akkor, és valóban ő lett volna kijelölve, akkor neki sokkal nehezebb lett volna ebben a helyzetben bármit is mondani. Jó, a pénzkezelési szabályzat tekintetében hoztam ezeket a példákat, fogok még sokat, de ez pontosan emiatt, hogy hogyan vegyünk rá valakit ugye arra, hogy ezt már pedig el kell készíteni, ha tetszik, ha nem. Tehát előírja a törvény. Aztán házi pénztárak, itt is szeretem, mert itt van valuta, ugye deviza, mindenféle ugye egyébbe is tartjuk a készpénzt. Én nem szoktam szeretni, hozzáteszem, mert ott az árfolyamokkal, illetőleg a számviteli elszámolásokkal elég bonyolult az egész dolog. Ugye ezt nem egyszerűsítik sosem, pedig kellene. Tehát ugye, és ez az átraktam egyik pénztárból a másikba, és hol van, szóval ez egy külön téma, illetőleg az átváltással is ugye mindig gond van. Nekem van konkrét példám is erre, ahol egy japán cég és japán yuanba tartják remélkül ugye a pénzt, hát ugye hogy mibe tartanák Magyarországon, és mondtam nekik, hogy ez így nem lesz jó. Tehát Magyarországon forintban fizetünk, úgyhogy szerintem ezt felejtsük el. Tehát ugye ez így nem fog működni, tehát ilyen szempontból ezt muszáj. Ahol boltok vannak, ugye, az a másik nagyon jó, a bolti pénztárak. Én nagyon örültem egyébként, többekkel ellentétben, mondjuk nem erre a jogszabályra gondoltam, de ugye a pénztárgépet, amikor először bevezették, az még jó volt. Az online pénztárgéppel már vannak gondjaim, megmondom, hogy miért. Ugye, amikor boltokról van szó, és kiskereskedelemről effektív, akkor ugye ott a nyilvántartást, ezt ugye meg kell, hogy kapjuk. Na most nekem nem egyszer fordul elő bizony társaságok esetén, hogy én nem tudom milyen okból fogva, de nem sikerül lehúzniuk normálisan ugye a pénztár jelentést, a napit. Én mindig elkérem a napit is egyébként, én már láttam olyan könyvelést, amiben csak a havit kérték el, jobb a napi szerintem. Én azt jobban átlátom, és akkor biztos lehet benne, hogy minden megvan, de most már nem egyszer futottam arra bele, hogy egymás után 3 nap például nem tudták, sajnos, abszolút nem tudták lehúzni ugye ezt, úgyhogy online pénztárgépek, mondtam, hogy ez a része nekem macerás. Ugye a másik része pedig az, amikor elromlik. Tehát ugye, amikor elromlanak ezek a pénztárgépek, akkor mit tudunk addig tenni? Hát ugye mindenki azt a megoldást ugye azt mondom, hogy alkalmazza, hogy számlát állít ki. Ugye addig, vagy nyugtát. Ugye ez a két verzió szokott lenni. Erre van egy nagyon aranyos példám, ahol egyik ügyfélnél ők kiszoktak menni vásárra, piacra. Pénztárgépet használnak boltként. De ugye kimennek vásározó kereskedelmet folytatni, hát ugye mindenki végig gondolja, hogy az online pénztárgépüket ugye vásárra, wifi és egyéb hiányában nem tudja ugye kivinni. Erre mondta azt az ellenőr, hogy valóban ott elég lesz a nyugta, tehát nyugodtan, és utána ugye beüthetjük a pénztárgépbe, és be kell rakni a pénz szerinte. Mondtam, hogy jó, rendben, el tudom ezt a részét is fogadni, viszont mondta, hogy ha ezt nem így csinálja, hanem mondjuk egy fagyizó lenne, és a fagyizóban ugye benn is az üzletben árulnak, majd kinn is az utcán mondjuk a fagyizó előtt, na akkor már mind a kettőhöz kellene online pénztárgép.
Hát mondtam, hogy a kettő között nem érzem a különbséget, de ettől függetlenül ez a megítélés megy. Tehát mondtam is, hogy akkor innentől kezdve jól értem, hogy a fagyizóknál ugye úgy fogják ellenőrizni, hogyha netán kiállnak ugye abban a hűtőkocsival, most ugye szezonja is van, és fagyit árulnak, és nincsen online pénztárgép, akkor rögtön ugye büntetnek. Mondtam, hogy nem tudom, hova lehet ott bekötni. Mondták, hogy ezt meg kell ott oldani. Hát mondtam, hogy jó, csak hogy. Tehát ugye fizikai képtelenség. Ugye azért mondom, hogy ezek a bolti pénztár bizonylatok, bolti ugye kassza kezelés, ez megint egy elég érdekes kérdés. Aztán ugye elszámolási bankszámla forgalma, ez viszonylag exakt, én ezeket nagyon szeretem. Egy kivételem van erre, amikor a társaság külföldön nyit bankszámlát, ugye azt nem kötelező Magyarországon bejelenteni, mert azt mondja ki ugye a törvény, hogy a társaságok egy belföldi bankszámla nyitásra ugye kötelesek, kivéve az egyéni vállalkozó, aki nem áfalany. Tehát ő az egyetlen kivétel ez alól, ha áfalany, akkor már ő is. Tehát külön kell nyitnia. Viszont amikor külföldön nyitnak bankszámlát, ami ugye most elég sokszor elő szokott fordulni, ugye a kedvencem azért, amikor megkérdezem, hogy miért nyitott külföldön bankszámlát, amiről én nem tudok értelemszerűen, az az, mert inkasszót raktak rá, és ugye nem tudja megkapni a pénzt. Na, ilyenkor két verzió szokott lenni, szeretném készpénzben, ugye, megkapni a pénzt, amire mondom, hogy nem, mert be kell jelentenem, majd arról beszélünk külön, meg más miatt sem. Tehát majd egyéb pénzkezelési szabályok szerint is nagyon nem szeretjük ezt nagy összegben. Jó, semmi gond, külföldi bankszámla a megoldásra. Tehát találékonyak vagyunk, mindig találunk valami kiskaput, ami működik, és ugye a külföldi bankszámla ez nem fog bekerülni sehova. És azt gondolja, nyugodtan ülve, hogy hát akkor meg is oldotta a problémát. Nem oldotta meg, ugyanis most már ugye az van, hogy a külföldi adóhatóság viszont látja ezt, és átadja a magyar adóhatóságnak ennek a bankszámlának az adatait. Nyilván inkasszót tenni rá sokkal nehezebb, tehát ahhoz egy nemzetközi ugye megkeresésre van szükség, de azért lehet, tehát meg lehet csinálni, úgyhogy azért szokott sikerülni, de mondom, azért az már macerásabb. Aztán ugye készpénz helyettesítő eszközök, bankkártyák, ugye ez a másik, ami ugye el szokott felejtődni, nem jött át, stb. Ugye ezekkel ugye az a problémám még ugye a bankkártyával, én láttam, hogy van, aki készpénzként kezeli, van, aki bankszámlaként, ugye utalásként. Erre nincsen egy igazán exakt számviteli szabályunk, hogy miként lehet kezelni, vagy miként kellene. Úgyhogy ezzel kapcsolatban nyilvánvalóan ugye nagyon sok rétű lehet ugye az eltérés. Én ezt már többször megköröztettem a Nemzetgazdasági Minisztériumnak, hogy miként kell egyébként kezelni, mert hogy úgy senki nem tudja. Mondom, láttam pénztárként is, külön pénztárként kezelni ezt, meg láttam bankszámlás ugye átutalásként is kezelni. Tehát minden van, ami ugye előfordulhat az életben. De sajnos ugye ez még egy ilyen teljesen ugye lyukas része a törvénynek. Nyilván ez megint abból adódik, nem tudok másra vonatkoztatni, mint az, hogy ugye 2000. évi maga ugye a számviteli törvényünk, akkor még ugye nem volt a bankkártya ennyire használatban, mint most. Másik ilyen, ami még ide sorolandó, és fogok róla is beszélni, azok a hitelkártyák. Ugye mindenféle hitelkártyát lehet kapni, úgyhogy azok is nagyon jók, illetőleg most már látom, hogy betét, amikor betétre lekötik ugye a pénzt, van, amikor ahhoz is van kártya, nem nagyon értem miért, mert nekem a betét mindig azt jelentette, hogy lekötöm és hozzá se nyúlok. Ettől függetlenül most már van olyan betét, amit fel is tudok ugye közben gyorsan oldani, és akármit tudok vele vásárolni, úgyhogy az meg megint egy másik kategóriája ezeknek a dolgoknak. Ugye ezeknél azt mondom, hogy a hitellel kapcsolatos ugye egyéb kártyák, lásd Széchenyi hitelkártya, stb. Ezek is ide fognak sorolódni, amiről külön fogunk beszélni. Aztán pénzkezeléssel együtt járó, igen, terítő, fuvaros elszámolás, ez a másik, ami ugye egy érdekes kérdés, illetőleg ugye nyilván pénztárgép szabályai, ami előtérbe kerülnek, tehát ez igazából a váza a dolognak. Aztán ugye, ami a második, ugye 5 óra utáni rész lesz, ugye a számviteli rész után, az nyilvánvalóan ugye a készpénzt nem csak a számviteli törvény szabályozza, a készpénz forgalmat, illetve a pénzforgalmat,
hanem ugye az adózás rendjéről szóló törvénynek az előírásai is, tehát ugye itt is vannak korlátok, csak azért, hogy folyamatos korlátjaink így legyenek. Ezt majd elmondom olyan összefüggésben, hogy a számvitelbe mit érdemes beleírni, tehát ugye a pénzkezelési szabályzatban minek kellene most már benne lennie. Én azt szoktam javasolni, hogy pénzkezelési szabályzatban számviteli szempontból az adózási dolgokat, illetőleg majd fogok beszélni külön pénzmosási törvényről, ezeket érdemes beleírni már egybe, hogy egy ilyen jó nagy szabályzat legyen, és avval le vagyunk tudva. Mert ha ezek nincsenek beleírva, ugye, és nem hívjuk fel a figyelmet mindenre, akkor utána persze újra mutogatnak ránk, hogy de hát nem tudták, és nem hallottunk róla. Ugye az a baj, hogy ezeknek az elszámolásával, mert mint az adózási elszámolással, ugye például egy készpénzforgalomnak a bejelentése az azért okoz problémát a valóságban, mert hogy ugye általában későn kapjuk meg az információt. Ez abból is szokott adódni, mert a pénzkezelési szabályzatban nagyon ügyesen láttam már több adózónál, hogy nagyon szépen beleírják, hogy 3 nap, tehát a készpénzforgalomban nagy összeg kimegy, a nagy összeget úgy kell érteni, hogy én már lekorlátoztam 500 ezer forintra, mert mondtam, hogy nincs időm azzal foglalkozni, most 1.801.000, vagy mennyi az összeg, 500 ezer forint fölötti készpénzfizetést 3 napon belül lejelenti a könyvelőnek, mert akkor tudunk dolgozni. Tehát egyéb módon nem fogunk tudni, el fogjuk ugye felejteni, ezt beleirattattam a pénzkezelési szabályzatukba. Ezt pontosan azért tettem, mert ha ezt nem így jár el az ember, akkor mondják, hogy hát ők nem tudták, ugye, tehát ugye nem tájékoztattam róla őket, tehát biztosan én vagyok érte a felelős. Jó, személyi jövedelemadóról szóló törvényről is lesz külön szó. Itt lesz majd olyan tekintetben, hogy számviteli tekintetben ugye az elszámolásra kiadott pénzeszközök, illetőleg az ezzel kapcsolatos utána lévő ugye adózás. Tehát ugye azért ezek súlyos részek. Nem jól megy egyébként magára az elszámolásra kiadott, majd fogok annál a pontnál is beszélni róla. Az elszámolásra kiadott pénzeszközök esetén az a nagy helyzet, hogy elég nehezen megy. Tehát ugye kiadjuk elszámolásra, úgy tűnik, hogy majd elszámolnak velünk, viszont amikor valaki ugye kiküldetésben van, akkor ugye 30 napon belül ugye el kéne számolnia vele a magával, de hát hogyha ő folyamatos kiküldetésben van, és még akkor se jött vissza, akkor hogyan? Tehát ugye ezzel mindig problémánk van. Aztán ugye bevétel jövedelem fogalma, amit a személy jövedelem adó törvényben ugye találunk meg, ez nyilván pénzkezelés szempontjából adóhatóságunk egyik ütőkártyája, mert úgy Magyarországon ugye minden bevétel, és ugye minden jövedelem szinte, ami a magánszemélyhez megérkezik, és nem adózottan, ugye innentől kezdve. Ezzel összefüggésben hoztam egy jogesetet is, majd azért arról is külön megtárgyaljuk, ahol vagyonosodási vizsgálatot rendeltek el házi pénztár miatt. Úgyhogy itt a bevétel jövedelem volt az ütő része. Aztán általános forgalmi adóról szóló törvény, itt tényleg csak egyszerűsítve, mert el fogom mondani számviteli szempontból is, ugye vevői, szállítói számlák, ugye pénzkezelési szempontjai nyilván, ugye amiket effektív ugye kezelni kell. Aztán pénzmosási törvény és szabályok, ugye nagyon szerettük a tavalyi évet, azt hiszem, amikor újra el kellett készíteni ezt a törvényt, elég sokszor módosítják. Azért módosítják nagyon-nagyon sokszor egyébként, mert ugye egyre újabb féle, ugye pénzzel, készpénzzel és egyéb ugye bankszámla látjuk értékpapír, tehát mindennel ugye bűncselekményeket követnek el minden változatban, úgyhogy lehet megint számítani a szigorítására ebben a tekintetben is, tehát a szabályzatokat én mondtam is, hogy szerintem már benn van a javaslat, úgyhogy valószínűleg megint újra írhatjuk. Ugye én azt szeretem ebben a szabályban, nyilván ami ugye az embernek a szakmai részére vonatkozik, az egy dolog. Azzal is vannak már gondjaink. Másik dolog, ami ugye a cégekre vonatkozik, csak fogalmuk sincs róla. Tehát ugye ők úgy gondolják, hogy az úgy rendben van. Aztán ugye házi pénztár működési szabályzatról, erről fogok egy pár szót beszélni, ezt is számviteli adózási szempontból, először számviteliből, illetőleg bizonylatőrzési szabályokról is. Ugye meddig kell megőrizni, hogyan kell megőrizni, mit kell csinálni, pénztárt meddig kell ugye ott őriznünk, stb. Tehát hasonlókról. Ugye az a baj, hogy bizonylatőrzési szabályainkkal is, ugye számviteli szempontból mindig tovább őrizzük, mint adójogi szempontból.
És azt gondolom, én is mindig úgy szoktam, hogy ugye adójogi szempontból 6 év, a számvitel meg ugye 8-10 évet ír elő. Tehát emiatt ugye nagyon sokszor hallom ügyfelektől, hogy jó, hát már letelt az elévülés, akkor meg tudom semmisíteni. Hát ez így nem igaz. Ugye főleg egy pénzkezelési, vagy egy házi pénztár ugye nyilvántartása, ez nem igaz, mert ugye ez a beszámolót támasztja alá, tehát innentől kezdve ugye sokkal hosszabb az őrzési kötelezettsége. A másik ilyen őrzési kötelezettséggel kapcsolatos és szintén házi pénztárnál tapasztalom, ugye szerintem aki gyakorló szakember sokszor kapja azt, hogy nem találom a számlát, amit a pénztárból fizettem ki. Én nem egyszer futottam bele ilyenbe. Mit tudok tenni? Nekem az első ugye mindig a riadalmam, hogy de jó. Tehát ugye most mit tudunk tenni? Én szoktam mondani, hogy ha legalább végre ugye elektronikusan, vagy ugye számlázó programból számláz valaki, akkor megnyugszom, mert akkor nincs akkora vész. Nekem a kedvencem az ugye a még mindig kézzel írt számlatömb, de az mindig elveszik. Tehát ott aztán sosincs meg semmi, és ugye ez egy három példányos számla, és nagyon szeretem, hogy a második példányt, amit ugye általában könyvelésre adnak le, az ugye áfa elszámolására nem ugye alkalmas, nagyon jó, azt odaadja a könyvelőnek az alapján, meg tudja oldani, majd a harmadik példány nála marad, de a harmadik példány el szokott tűnni. Tehát ugye ez a verzió volt már többször, hát ezt mondtam, hogy nagyon jó, úgyhogy ilyenkor megmondom őszintén, hogy nem találok rá igazán jó ugye, módszert, hogy mit lehet csinálni. A következő történt, nem biztos, hogy teljesen szabályos, ezt hozzáteszem, sztornó, és kiállítjuk ugyanazt újra, és kérem az első példányt, és elviszem. Tehát körülbelül ez a módszerem volt, sajnos a hiányokra. Nyilván ez mondom, tehát, hogyha valaki számlázó programból számláz, vagy elektronikusan, ezek most már sokkal egyszerűbb dolgok, és azt szeretem az elektronikus részében, hogy nyilván ugye nagyon sok szoftver már nagyon okos. Tehát ugye ő már megcsinálja nekem ugye hozzá, ugye, hogyha készpénzes számla, szépen ugye a házi pénztárt is előállítja nekem, nekem már csak tényleg le kell számolni a pénzt, ennyi dolgom van. Úgyhogy én azt szoktam javasolni, hogy ez sokkal technikailag sokkal jobban megéri, illetőleg sokkal jobban ugye alkalmazható. Jó, számviteli ugye törvény az első része.